Szink Ildikó, a végzet kezdete. Végzeted, mely markában tart, amidőn felzakog a hang, folyton követsz. Nincs kegyelem, nem bújhatsz el. Bármerre mész, rajtad tartja szemét, sosem alszik el. Ébersége nem fásul el, sorsodban liheg, szemedbe röhög, kívül belül benned piheg. Nem hiszed, habár tudod. Tenyerét kinyitja, markát torkodra szorítja, utána csend, végtelen sötét voltál és nem, felsír a csecsemő, a végzet kezdete odaül a bölcsőd mellé. Vörös tekintet rád tapad, hűséges őrként jár veled, hogy utoljára ő kísérjen a végzet ítélőszéke elé.